Akkor nézzük meg, hogy hogyan lehet összerendelni a szállítási és a fizetési módokat. Belépek a digitalbooks.cloudwebstudio.com-ra, ez a teszt változat. Készítettem egy komponenst, amiben a szállítási és a fizetési módokat lehet összerendelni. Egyszerűen működik, itt egyszerűen csak föl kell vinni azokat, amiket szeretnénk összerendelgetni. Például, most ezt ki is törlöm, hogy legyen mit fölvinni. Azt mondja, hogy van a személyes átvétel, személyes átvételt lehet PayPal-ban fizetni, személyes átvételt lehet bankkártyával fizetni, személyes átvételt lehet előre utalni. És hát innen hiányzik a személyes átvételből az, hogy készpénzzel lehessen fizetni. Ezt itt elmentettem, és ezáltal személyes átvétel készpénz össze lett így rendelve. Na nézzük meg, hogy egy rendelésnél ez hogy jelentkezik. Újdonságok csak nálunk, és a historizmus fantomja. Beválasztom az EPUB formátumot, kosárba tesszük, és akkor belépek. Az online letöltést választotta ki, de én most szeretnék hozzá választani egy fizetési módot. Hát online letöltéshez nézzük, mit lehet. Bankkártyás fizetés, előreutalás, PayPal. Na most, hogyha itt a szállításba belemegyünk, és online letöltés PayPal, online letöltés bankkártyás fizetés, online letöltés előreutalás, és van még egy online letöltés, ingyenes letöltés, de mivel ez nem felel meg ennek, hiszen nem ingyen van a könyv, azaz nem 0 forint, és nem tagja a Lángtéka csoportnak az én vásárlóm, ezért csak ezeket tudta felajánlani. Mi van akkor, hogyha ebbe belerakok mondjuk egy eszközöket, például egy Kindle Fire-t. Kosárba rakom, nézzük. Na most itt az a furcsa dolog történt, hogy mivel ennek van súlya a Kindle Fire-nek, ezért a szállítási mód az gyakorlatilag nem alkalmas az ingyenes vagy az online letöltés, nem alkalmas arra, hogy ezt kiszállítsuk, úgyhogy kitörölte a szállítási módot, de mivel a nem meglévő szállítási módhoz nem lehet kapcsolni semmilyen fizetését, ezért azt is kitörölte, tehát választanunk kell először is egy szállítási módot. Na, hát válasszuk a személyes átvételt, és személyes átvételhez nézzük, milyen lehetőségek vannak. Azt mondja, hogy válasszon fizetési módot. Választok, hát van bankkártyás, előreutalás, készpénz. Hát vegyük a készpénzt. Na most, a készpénz az gyakorlatilag személyes átvételkor fog megérkezni, és majd utána, hogyha beállítjátok, hogy ez fizetett ez a rendelés, akkor le is fogja tudni tölteni az EPUB-ot is, addig nem. Megrendelés véglegesítése, és akkor ezzel meg is vagyunk.